Nagyon jó, most már hallanak amúgy. Csak még nincs senki. Haha. Turbo fütyüzés, most meg. Fütyülős! Sipirupi! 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 Néztem magunkat vissza. Ez beteg. Yes. Sipi Balázsnak az unokája. Igen. Lehet, hogy egy kicsit állítgatni kell. Ez. Kis chill. Addig hallgassátok. Sziuska. Hát még vagyunk nullán. Tudom, csak adok újra, hogy Sziuska. Jó, Sziuska. Ezt majd lehet, hogy még állítani kell. Meg fölteszem nekik azt, hogy nagyon jól hallják a hangunkat. Mert most is hallják, de nem annyira jó, mint majd ezzel fogják. Sipirupi! Ezt nyomta a gyerek tegnap. Ugye, Nagyon vicces. jó. Szétrögtem magam. Én is láttam, amikor mutattam, neki nagyon tetszett. Maja éli ezeket. Sipirubi. Tiszta bútaságot. Sipi Pistának az unokája. Sipirubi. Isten áldja ő! Már négyen vagyunk. Nagyon király. Szevasztok, Sipirupik. Nem fogtok hallani egy picit, de... Bálna Merci! Uno. Oké. Gyémánt vagyok. Gyémi! A Gyémi! Sipirupi. Sipirupi. Jó. Na, mindjárt jövök. Vagy addig misit? Akarjátok látni a misit? Addig misit? Hoppá! Szevasztok! Gyémi, itt vagy? Szevasz, Figeti! Kimászok, hogy bemászhassak. Tényleg le kell fogyni amúgy, mert ez így nem pálya. Hát igen. Nem tudok rendesen brékálni. Igen, nem férnek el az ujjaid között a lapok. Itt vagy a grófó. Azaz. Jézusom, ti mikbe vagytok? Hát Ez az OF chat nevetek, mi? Nem, tegnap felhívtam Sipit, és mondtam neki, hogy ha cigány lennél, akkor egy nagyon-nagyon sikeres zenész lennél. Szóval Sipi, az szerintem egy nagy zenész lenne, és azt mondta a Sipi, hogy Gyémi lenne a neve. Szevasz, zombi! Zombi Rhino. Uno. Dos. Jaj, borulunk. Dos. Megmarad? Nem marad? Szép kis termés. Tomika, mindenki téged vár. Hozom a vizem. Jó. Már 16-an vagyunk. Azt a! Nagyon jó. Nagyon jó. Két break lesz ma. Egy mini, meg a nagy, Meg egy Miki. meg egy Miki, meg a Gyémi, meg a Sipirupi. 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 Jó. Jó
Jól néz ki. Cseten itt van Bálna Merci, Figeti, Zombi Rhino. 20 vagyunk. Egyre jobb. Már 20. Wow. Nagyon jó. Így addig felolvasom. Azt mondja, hogy a Signature, az Toronto Vasákos, Miami Herceg Sándor, Boston Herceg Sándor, Orlando Bognár Dani, Milwaukee Horváth Gábor, San Antonio Spurs Spaghetti, Detroit Horváth Gábor, Lakers Herceg Sándor, Cleveland Rizzo Viktor, Phoenix Herceg Sándor, Charlotte Mortéza, Minnesota Figeti, Clippers Sirko Krisztián, Rakic Tóth Krisztián, Chicago Bulls Jenizsa Andris, az nagyon hazament randomra, Portland Horváth Gábor, Atlanta Horváth Gábor, Memphis Mortéza, New Orleans Tóth Gábor, OKC Tóth Gábor, Washington Horváth Gábor, Philadelphia Tóth Gábor, Dallas Csiszár Anna, gratulál miniből, az nagyon jó. Golden State, Horváth Gábor, Denver, Horváth Gábor, New York, Knicks, Horváth Gábor, Indiana, Tóth Gábor, Sacramento, Bognár Dani, Utah, Bognár Dani és Brooklyn, Horváth Gábor. Sok sikert mindenkinek. Lezsák Ati. Jövök. Szia Ati. Mi a helyzet? Tomika még megeszi az utcsó falatokat. Elrágta. Itt vagyok, itt vagyok. Ma én asszisztálok. Yes! Jövök, csúszok, Mászok. itt vagyok. Csúszok. Sziasztok! Misikém, tudom, hogy nagyon szeretjük én, csak hagyj menjek már egy kicsit, mert itt fogok nyitni. Egy kicsit kicsúszol, egy kicsit bejebb csúszok. Yes. Jaj, de jó vagy, így nagyon jó. Na, itt vagyunk. Király, Tomi. Jó, okés, igen, tudom, Ati, tudom. Nem felejtettem el. Veszelnek egy buenót? Nem, ha kijön, akkor még jó, hogy itt vagy. Mert akkor 1-1-2 csörgest. Jó. Semmi extrát nem kívántunk. Így közösen, mikor benn volt, egy per egy Helixet csak, semmi extrát. Ja, az mi? Ja. Az semmi. Semmi, hát az mi? Ez kihúzható, nem? Nem. Mondjuk amúgy kihúzható, mert kihúzható, de hogy így azért... Add oda a papírt. Kösz. Na, túl sok a duma. Dolgozz. Mondjuk, hosszú az egész éjszaka, hova kapkodjak. Várjatok, bele fogom venni a kamerát, és ez nem lesz jó. Szelei G. Szevasz. Szel egy G. Empty. Ezt lejjebb halkítom, mert eléggé izébe vagyok már. Transzba estem, vagy nem tudom mibe kell beleesni ilyenkor. Misibe már beleestem. Annak már késő. Na, nézzük, hogy. Kicsit közel teszem egy nagyon picit így. Azt mondja, Jánoska! Így van. Salaün, Simons, Porzsingis, Robert. Egy főnök és egy Dyson Daniels Chrome. Mr. Topic, Topájsz. egy Toppin, Sexy Maxi, Jarom, Larson, Miles Turner Bronze és egy High Fidelity Cedric Howard. Hoppá! Na. Zsír. Hartenstein. Várjátok, így lesz jó. Ujja, Bembanyama. Szár. Dan. Portás. Hoppá! Alex Tuhi. Pandora. Ez base Pandora. És utána egy Maluak. Fura, hogy meg volt cserélve. Na, húzunk egy alacsony számot ebből. Húzunk belőle egy alacsonyat. Legyen úgy. Levine. Joker. Curry Pista. Giddy. Cole Anthony. Egy Orange Blue Sean James. És egy Chrome Devin Vassell. Marcus Smart. Markkanen. Hachimura. Walker. Jason Tatum. Ant-Man. És egy Chrome Fleming. No. Chit-Chat Holmgren. Williams. Bogdanovic. Clarkson, Jamal Murray, és egy refi Jalen Green. Azt hittem Karsz, de az alapban van. Nyomunk egy visszasapit. Utána a felállás, mindjárt várjátok egy pillanat. Főnök,
egy Refi Green, egy Chrome Fleming Vessel, egy Orange Blue Sean James, Pandora Tuhi, Bumby, High Fidelity Cedric Coward, egy Bronze Miles Turner és egy Chromos Dyson Daniel. Szóval, Hoops-szal kezdünk, aztán debüttel folytatjuk, és az Inception meghagyjuk a végére. Ez lesz ez az elképzelés. Ezt a vizet már nem tudom, hogy megiszom, de ez biztos selyemvíz. Szeretem ezt a víz. Igen. A víztet. Víztet. No, mondom Mizu. Atlanta, Mortéza, Miniből, Boston, ZL, Brooklyn, Gál, László, Charlotte, Bartál, Bruno, Chicago, Herceg, Sándor, Cleveland, Andris, Dallas, Lezsákati, Denver, Horváth Gábor, Detroit Pistons, Bedi Zoltán, Miniből, Golden State, Tóth Krisztián, Houston, Mortéza, Miniből, Indiana, Vas Ákos, Clippers, Mortéza, Miniből, Lakers, Szalai Dániel, Memphis, Mortéza, Miami, Tóth Krisztián, Miniből, Milwaukee, Jász Levente, Minnesota, Jenei Zoltán, New Orleans, Vas Ákos, Miniből, New York Knicks, Horváth Gábor, OKC, Slinky, Orlando, Mortéza, Miniből, Philadelphia, Figeti, Phoenix, Bedi Zoltán, Miniből, Portland, Jenny Zsandris, Miniből, Sacramento, Szalai Szabi, Spurs, Szinki, Toronto, Bedi Zoltán, Utah, Kovács Dávid és Washington, Szabó Levente. Good luck. Yes! Várjál, van itt egy toll. Aha, ad egy picit. Kösz. Azt hiszem 14.50-es öbbörékecske. Yes, ezt ráírjuk. Krisz. Szia Krisz. Csúmi desz! Na! Durrantsuk a hoopsot, first thing first. Én azt mondom. Remélem mind a háromra kerül valami iszonyat bombalap. Nem a debütöt akarod harmadik? Inception szeretnél? Nem tudom. Hát a 20-ban megbeszéltük a Misivel, mi fog jönni lent, úgyhogy majd meglátjuk, hogy igazunk volt-e vagy sem. Nem áruljuk el, mert akkor nem fog kijönni. De babakék. Anukának babakéket. Színe legyen babakék. Távol bonitosabbra színe vigye be. Ahogy mondta a barátom. Good luck, srácok! Sok sikert mindenkinek! Ja, igen, ez fordított dolog. Chet Holmgren. Mik? Ja, All-Star. Ant-Man, All-Star, Wells, Batum, Johnson, Pee-wee, Poeltl és Kat. Shepard. Oia VG egy komba hullámos, Scottie Pippen, Highlight Jason Tatum, Gordon, Holiday, Marshall és Bumby. Shea Gilgeous Alexander. Nem rázom ennyire, mert végén flagrantet kapok. Chris Middleton, All-Star Curry, Portás Junior, Drake Powell, Shion James, Duran és Jimmy B. Jimmy Butler. Na. Chris Dunn. Hoppá, egy Igor Demin Hoopers. Chuminga. Jalen Brown, Cameron Johnson, Mikael Bridges. Én vagyok Rukiva és Kobe White. Horford, hullámos Booker, pay attention Ja Morant, Washington, All-Star Wemby, Buzelis, Trey Murphy, KD. Nem volt a csomagban Ruki, az fura. Na, így a 12. csomagra rászméltem, hogy fölöslegesen forgatom. Brandon Clark, Miles McBride, a playoff, Final Pursuit, Tylis, Harry Burton, egy Tonye Rookie Highlight Halliburton, Ricochet, Cole Anthony és Cody Williams. Szép nagyon, igen. Jön egy Pixie Mixi, Prince, RJ Barrett, Burst, Pixel, Glitter. Ez minden tud. Ciao, Curry, Clifford, Halliburton, Will Riley, Rookie, Monk, Scoot Henderson. Nem okulok a Henderson. Wessel, pay attention. Harper, Rookie. Attenzione, Kalkbrenner, Rookie, Cooper Flag, Rookie, Éliás, Tobiás és Aquaman. 44-en vagyunk. Holy moly! Wow! Holy moly! Bouncy House!
egy rookie J.S. Richardson, All-Star KD, Carter Bryant, rookie Evan Mobley, Jakučunis, rookie Markkanen és Keegan Murray. Picit késni kell, srácok, és akkor így durrogunk. Amúgy én nagyon adom, hogy ennyien vagy. Öpe, jön egy számozottunk, egy green gold. Hol a csapat? Másik oldalt. Ó, Grizzliesektől Scottie Pippen Jr. per 199 green gold. Egy next episode rookie Jan Hansen, Chris Levert, Jackson Hayes, Phillips, Kim McDaniels és Bruce Brown. Na, kell nekem magyarázni, hányan vagyunk, 34-en lettünk, hogy így mi történt 10 emberrel. Halló? Halló? Most újra 43. Sexy Maxi. Jamorant Bouncy House, gyerekek. Nagyon zsizda. Cam Thomas, de jó a Cole Anthony Black. De már. De'Aaron Holmes. Ha? Mi van? Nézd. Mi az? Kemény, nem? Aha. Andrew Drummond. Jokic és Kawhi. Lila, Lonzo Ball. Washington Wizards. Chris Middleton. Per 99. Beautiful. Zanko Mansuri, Giannis Antetokounmpo. Nice. Jamal Sheed. Highlight Jamorant. Dalton Knecht All-Star. Jan Hansen Rookie. DeJounte Murray. Highlight Ant-Man. Gyönyörű. Olja Predator All-Star. DeAndre Hunter. Westbrook. John Collins. Marcus Smart. Scottie Barnes és Malik Beasley. Fú, nagyon a végére van az de nem baj. Durranjon szét. Durranjon szét. Quentin Grimes. Ó, a Knuppel, de szép. Nice. Beautiful. Knuppel rookie. All-Star Jalen Williams. Schengen. Shooks. Grayson Allen. Saddiq Bey. Porzingis. Osa Thompson, Gary Trent Jr., Norman Powell, Mark Williams, Kyle Lowry, Spider, Cason Wallace és Ty Bull. Várom az idei korban, de kíváncsi leszek rá nagyon. Nem tudom, én nem azt várom. Franz Wagner, Gobert, új highlight Aaron Gordon, Kel Elver, Szít, mi van, Bicko, Kobe Bryant rookie, Jordan Clarkson, Derrick Queen rookie, Herbert Jones. Mert te mit vársz? Nem tudom, én most ilyen nagy csapatokra vagyok nagyon kíváncsi. Atlanta, Washington, nem, amúgy nem, nem. Mondjuk, mondjuk Washington jó lesz, igen. Oda megy a Dibáncára, kíváncsi vagyok. Én Philadelphiát szeretném látni, nyilván a Denvert meg szeretném nézni, a mostani Spurs szeretném nézni, New Yorkot nagyon szeretném látni. Az OKC-re amúgy kíváncsi vagyok, hogy mi lesz, szóval én most így ilyenekkel vagyok. Zach Edey, All-Star, a VG Edgecomb. Csillogó. Nagyon szép. Csillogó, villogó. Phillips kapitány, Fleming rookie, Emmanuel Quickley, Call Me Maybe, Bilal Coulibaly, Miles Turner és Valanciunas, sajnos őt már nem látjuk az NBA-be. Hazament pattogtatni. Tényleg? Aha, igen. Szakál-makál vokál. Szerintem ott van az amunk. Chet Holmgren. Hát nem az, akire mi gondoltunk. Ez most Lakers vagy Spurs lesz? De nagy Robert Horry! De szép! De adom!
Fú, de jó, de gyönyörű az AU. Egy nagyon picit lejött, de gyűrűk gyűrűje. Szinte, de nem, de igen. Darius Garland, Aaron Nesmith, Ace Bailey, rookie, Highlight, Shave bácsi, Even Mobley. Fú, de jó. Fú, ez nagyon tetszik. Az old school Will Smith, aki kosarazik. Yes. Na, ez király, ennek örülök. Hát nem Denverbe jött az aláír, pedig azt beszéltük a Misivel, hogy Denver lesz az aláír, de nem az lett. Ide kitesszük szépen. Így. Na, utolsó 2 csomag. Jared McCain. Oly, a Joker. Ez is a Pixie Mixi. KCP. All-Star Dame Time. Lamelo labda. Na, például arra is kíváncsi vagyok, hogy ő mit fog alkotni. Az nagyon kemény duó amúgy. Így most így elsőre tök jó, nagyon tetszik. Hát Kyrie Irving és Klingen. Ugye, Ja, Dame Time, Ja. Avdia, Ja. Klingen. Joe Beringer, rookie. Na, hát jó kisból el kell kezdeni a szivárvány, gyerekek. Igor Demin, rookie. Tatum. Vakasszony visszanéz. Itt van Misi, rád figyel most, hogy te engem akarsz nézegetni, mi? Egész nap. Szép. Ben Sharaf, rookie. Brunson és a Mathurin. Na, ő volt a hupsi-mupsi. Úgyhogy nyomjuk a debüttel. Tovább folytatjuk. Ezt egy picit így, így teszem. Ja, ti melyik csapatra vagytok kíváncsiak? Azon kívül, amit amúgy így oké, hogy szurkoltok nekik, meg elviszitek őket pick your team-es breakekre, meg ilyenekre, de hogy így melyik csapatra vagytok kíváncsiak? Egyszer. Köszike. Gyere, debüt! Fú, de jó a debüt. Fú, ez jó lesz, ez izgulós, nézegetős. Miami. Ó, megjött Wonder Bosch. Istenemre mondom, és a vérebei. Török Bálinti rém. Igen. Itt van. Igen. Fú. 47-en nézem. Tök jó. Tökre adom. Sziasztok mindenkinek. Szép estét. Per 5 Power mellett jól néz neki az AU. Jó. Itt azért nyúlhatnak disznóságok. Itt igen, itt csúnyaságok. Time to go time. Na, azt mondja, hogy Claxton, Joker, alulról Kelly Oubre Jr., Tyler Hero, és ez Röfi. I need a hero. Ta-ra-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Jared Allen, Jeremias Fierce, Buddy Hield, Pelicans. Nem rookie, de rookie, Mika Pivi, Röfragytor. Fordított lap, Johnson, még egy Johnson, Johnson & Johnson, Csak a babólaj. Small. Ez mi lesz? Rookie AU. Warriors. Itt az első aláírtunk. Vagyis hát az aláírtunk. Warriors, rookie. Will Richard, Golden State Warriors az aláírt, gyerekek. Szép. Skinny Luka Vibe-ból Lakers, kíváncsi leszek. Arra én is a Lakers, nagyon kíváncsi leszek. Szép! Warriors aláírt. Nice. Nice. Nos, hátul van az inzertünk. Joel Embiid, Shaquille O'Neal, Norman Powell, Klaas Chin, Mágikus János. Egor Demin,
Golden State. Refi jön, Kobe White. Ó, de becsapott! A Horford már megint. Szép refi. Aha, én is azt néztem be. Bizonyám. Bizonyám. Ez kemény lett volna. Az bizony. Karim. Trey Murphy. Trey Johnson rookie. És egy New Edition New. Derek Queen rookie. Vízlevert amúgy. Ja, az a... Vízlevert a víz. Yes, kell elver. Bench Hero. Dillingham. Stratospheric Stars. Kyrie, Mr. Handelman, Irving. Nagyon szeretem a színzetet amúgy. Ő is szeret téged, Misi. Legalábbis. Na. Miles Turner. Rookie Akuchunis. Jalen Green. Moment in time. Kevin Durant. Nice. Szép. Beautiful. Liam McNeely. Jön egy Prism. Ricochet. Wemby van hátul. Spurs, még egyszer. Duplázzuk be. Így is van. Csű. Nice. Beautiful. Fú, ez nagyon szép. Ez nagyon tetszik, ez a fólia. Fóliás, meg ilyenek. Tudod. Spider. Lonzo. Cut. Class Jean. PG. Az a Clyde Jean. Elsőre mindig azt hiszem, hogy Most már per kicsit. 10. Csak a jó szerencse miatt, Tomi, nem adsz egy puszit Misi jobb mellére? Mindjárt egy pillanat. Game time. Ide adhatsz egy puszit. Fú, várjatok, már itt sok minden van ebbe a csomagban ám. VG, Prism. Boston Celtics, Refi, Jaylen Brown. Ez nem tud számot. Szerencse nélkül is megcsinálja. Na hát, öcsém. Robinson, overplayer. Rookie Traore, Bradley Béla, Rajnud, Power Player Julius Randle. Peyton Pritchard, jön egy színünk. Trey, JJJ, Boston, Brown. Yes, sir! Nice. Per 399. 009 per 399. Boston Celtics, Jaylen Brown. Tudtad, hogy te lennél a 009-es ügylet? Hogy? Hát, mert a 7-es foglalt. Igen. A 8-as azért nem vagy olyan jó. Szóval maradnál a 9-es. Szép. Hol van? Én is Mit látsz? Hát nem tudom. Csillog nagyon? Nagyon. Ez Glass Canvas? Nem lehet itt Glass Canvas. Nem? Az value. Az csak meg a vagy blaster. Minek van még ilyen fóliája? Mutasd. Cheslinier rookie. Mi van? Hát mondjad már, PG Washington. Indiana. Sima wave, vagy mi? Rookie Cam Jones. Aha. Na, lövőcse. Hopp, mi van? Hopp. Na, mi van? Hopp. Sírszapalin. Ne haragudj, első napom. Sose láttam még ezt. Kék. Kék. Nem az a kék, Niederhauser. A Refi Tóbiás. Raptors. Rookie. Fortune 15, Kate Cunningham.
Variation bolond vakember. Per 150. Ó, Scotty Barnes. Scotty bátyja. Meg valami behajtani tilosos kis Azok csak repülőgép. CIA kémek. CIA. Bocsánat, profikat nagyon drága lenne megfizetni. Fú, amúgy, de tényleg ki... Hát ez nem mindegy. Zubats. Ez Dallas. Activators. Paul George. Hát, ez egy Cooper, gyerekek. Füst. Nagyon szép. Vave. Beautiful. Aha. Dave Coop. Most már ne küldözgesse ilyen tüzeket ide. Will Richard, rookie. Tyler Herro. Minnesota refi. Mike Conley. És egy Clutch City Carter Bryant, rookie. Rottyog. Votyog. Duncan Robinson. Amen Thompson. Egy VG. Los Angeles Lakers. Prism. Hát, egy kopasz van, aki kiabál. Szép. A földök! Beautiful! Utolsó előtti csomag. Yes. Quentin Grimes. KD. Spurs refink lesz. Schengen. Nem rookie. Ez Vessel. Hoppá, Kessel. Szép. Refi kastély. Csű. Csű, apukám. Utolsó csomag. Nice. A debütből, ami update. Dillo. Mindig debüt. Mindig. Új, Moment in Time AI. Ez egy szó, imádom, nagyon jó. És fordítva. Houston Rockets. Amúgy itt láttam a cipőjét. Sárga. KD Thompson. Yes! Amen Thompson. Nice! Na gyerekek, incepcionálisra váltunk. Ez már... de mi van ilyen hamar vége amúgy? Már az Inceptionnél vagyunk. Hát, bárki kérhet még. Amúgy igen, hát vagyunk. Nincs azzal gond, csak... Úgy hallottam, te is ráérsz, én is ráérek. Ezt ki mondta, hogy én ráérek amúgy? Hát azért, mert én mondtam, hogy ráérsz, szóval ráérek. Ja, igen, akkor így ráérek. Bocs, gazdám, ne haragudj. Elnézést. Bocsánat, gazdám. Semmi gond, majd megtanulom. Na gyerekek. Inception. Az jó vékonyra sikerült most, gyerekek. Ez lehet, hogy redempcionális. Igen, nem feltétlenül rossz. Silver? Silvering, Golding? De jó. De jó lenne. Hát nem is ilyen, ez egyik se vastag lap. Ott a Redemption. Tényleg? Ott van. Ja. Kenyér! Na nyomjuk! Halliburton. Kösz. És mindegyik nincsen megfordítva a számozottunk. Az eléggé fura ez a doboz. Ivy. Harper rookie, nagyon jó. Chicago Bulls. Chicago bikák. Rookie. Assange. Nagyon szép. Itt a számozottunk, és alul van még egy base, akkor az alsót azt eldurrantom. Orlando lesz az alsó. Nagyon szép. Desmond Bain. Nem tudom, milyen szín a számozott. Ez 50 lesz. Hol van rajta bármi? Annyira össze-vissza vannak a
Per 50 bizony. És a villámos tényleg a gold villámos. Cleveland. Per 50! Spider! Szép. Very nice. Na, nem a Spider-val fogunk itt izgulni amúgy, hanem egy penny sleeve-vel. Csú. Na gyerekek! Lehet nagy üvöltés. Ez már biztos, hogy ez Redemption. Mindenkinek gratulálok. You to receive. Gold! Per 50. Shaq! Az kemény, gyerekek! Szép! Gratula! Az nice! Shaquille O'Neal! Diesel bátyja megérkezett. Az nagyon szép lesz. Nice. A gold az 50. Biztos? Electrifying gold. Ilyen, az volt tegnap? ilyen, olyan, mint ez. Az jött tegnap melóból. Aha. Ez. Az nem lesz rossz, gyerekek! Sheesh! És a Lakers-t kivitte. Nézd csak, meg légy szíves. Szalai Dániel. Szép! Gratula! Ez jó, az tetszik. Hát gratulálok! Talán van még egy Inceptionünk amúgy, egyetlen egy utolsó Inceptionünk van még a polcon. Ha valaki érezni magába az affinitást, nagyon-nagyon-nagyon szívesen kinyitom neki. De amíg gondolkozik rajta az illető, a szerencsés, addig dobunk egy recapet. Na, Inception, Assange, Bane, Ivy, Halliburton, Eamon Prism, egy refi kastély, Mike Conley, Clutch City, Carter Bryant rookie, Activators PG, Fortune 15, Kate Cunningham, rookie Cam Jones Wave, Power Player Julius Randle és David Robinson, refi Jaylen Brown, Prism Andrew Vigi, Clutch Paul George, egy Wemby, Stratospheric Stars Kyrie Irving, New Edition rookie Derek Queen, ez nagyon becsapott, a Horford refi. Akkor Clash Jean, Mágikus János, refi PV, egy Go Time Tyler Hero, Brunson, Joker, Burst, nem, Santa, Dame Time, Parapapapapa, Glitter, Jokic, Chet Holmgren, Ace Bailey, Rookie, Highlight, Kastély, helyett Curry. Igen, VG Edgecomb, Glitter, Derek Queen, Rookie, egy Highlight, Aaron Gordon, Rudy, Gobert, Con Knupper, Rookie, Highlight, Ant-Man, Jalen Brunson, All-Star, Documentary, János, Bouncy House, Jean Morant, Next Episode, Rookie, Jan Hansen, KD, All-Star, Bouncy House, J.S. Richardson, a Cooper Flag, Rookie, Pay Attention, Rookie, Dylan Harper, egy jó, Misi még itt van? Nézd. Szóval Stephen Curry, RJ Barrett, Glitter, egy Final Pursuit, Halliburton, egy Miles McBride, Pay Attention, Jean Morant, All-Star Bambi, Devin Booker, Hoopers, Egor Demin, All-Star Curry, Wemby, Highlight Jason Tatum, és itt van egy VG Edgecomb rookie. Ezt egy picit arrébb szöttyögöm, itt azért meg kell még toplóderezni, mert az nem tettünk bele. Köfike? Per 50 Gold Spider, egy Rookie Harper, Moment in Time Allen Iverson, egy nagyon szép Prism LeBron James, per 150 Scottie Barnes, per 399 Jaylen Brown, Prism Wemby, Moment in Time Kevin Durant, per 99 Chris Middleton, per 199 Scottie Pippen Jr., nagyon szép Wave Cooper Flag, egy Will Richard aláírt, és Shaquille O'Neal President Marks Gold Electricity paralel aláírt a Los Angeles Lakersnek. Gratula, srácok! Mi az? Ja, hát igen, meg a Horry. Yes.
Beautiful, srácok, Szóval- köszönjük szépen. Az a sekk, az Hú, az a sekk, az jó. az keményen fog kinézni. Az jó. Na, Inception, utolsó Inception. Isten. Ha nagyon szeretné valaki, én is kinyitom neki, nem muszáj Atomikának kinyitni. Yes, ne haragudjatok, de nem eladó így. Az itt volt. Itt van. Ki mutatta. Nem volt elrejtve. Yes. Vagy amúgy bármit szeretnétek nyitni, Star Wars Galaxy-t, bármit, totál kinyitjuk. Yes, a legutolsó kézbréket még nem, de az előtti kézbréket igen. Mármint, hogy az első value case-t már igen, az azutánit, az még nem. Csú, ez nagy király volt. Mi is köszi. Marvelt is nyitnék, Disney-t is nyitnék. Bármit. A kezed. Bármit szeretnék most. Most olyan nem tudom, jó mojót érzek. Most jót érzek. Bum. Motifot is nyitnék bárkinek amúgy szívesen. Két nap múlva jelenik meg a Black. Igen. Durva. Na srácok, mi legyen? Mi legyen? Adjunk nekik egy-két perc gondolkodási időt. Jó, Aztán... jó. Kinyitjuk felesbe a Mercury dobozt. Jó. Jó. Megvárom, míg ketten lesznek. Jó. Jó. Oké. Most négy fél fejenként, nem? Sima. Jó. Inception kosár, Inception. Érzel még valamit abba az egybe? Aha, igen. Egy nagyon alacsony aláírtat. Igen, Misi. Annak kell jönnie. Csak majd kb. Láttuk eddig. És alacsony AU nem volt. Hát per 50, igen, az alá annyira Hát az nem alacsony. Hát tudom, azt mondom, hogy az alá nem nézett be.
Ráadásul Sipi írt, hogy per 5 jön, akkor lehet, hogy a másik. Szerintem Azt mondod? ennyi volt. Igen? Srácok, ennyi volt? Kérdezem, hogy szeretnétek még bármit? Mert a chat az nem pörög, mert ha még lenne duma, akkor bármeddig elbeszélgetek veletek, meg a Misi is szerintem. Úgyhogy Én ráérek. adok még 5 percet. Mi az? Semmi. Azt hittem mondani akarsz valamit. Wow! Mi? Meséljek? Mit mondjak, gyerekek? Mit mondjak? Na mondjátok, miről? Mesélek én bármit. Jamie, szerinted mi fog jönni? Mi van abban az egy Inceptionben? Jamie általában jól érzi ezeket. Főleg mostanában, igen. Elég durva a mojo. Az nagyon brutális. Az nagyon brutális. Képzeljétek el, hogy kim voltunk kosarazni 3-4 nappal ezelőtt, és bedobtam egész pályáról harmadjára. Dylan vagy Shiloh-nál. Mondjuk az erős. Jamie, azért az... Ja. Bedobtam egész pályára, hát kit érdekel a sáj alacsony. Egész pályáról dobtam be harmadszorra. És hát nem, harmadjára, inkább azt mondom. Dylan vagy Shiloh. Azért kemény. Sáj aláírtat nem láttam még húzni. Az milyen meleg. LeBron se. Hát az se, ja. Hú. Itt egy repülő csillag, Inception néven. Valahol itt ezen a vonalon mozog egy Shy vagy egy Dylan, így valahol itt. Vagy tudom még szolgálni Tops debüt hobbival, mert már a Jumbo is elfogyott. Elfogyott a Jumbo is? Elfogyott a Jumbo is. Wow! Igen. Az összes kaktusz is elfogyott, már azt se tudok különlegességként felhozni. Motifot tudok különlegességként. Motif. Egy One Piece PRB-t nyissatok nekem, please. Jó. Hát akkor foglal helyet a helyemre. Sí. Mindjárt kiabálok, hogy milyen számok vannak. Copfos nyissa! Igenis. 1 és 8 között. 1 és 8 között melyik legyen? Nagy Jamie. 1 és 8 között. 4! Jó. One Piece, de szeretem. Nézi más rajtam kívül még a One Piece-t? Nincsen sok része, csak 1150 kb. Bum.
Piff. PRB 02. The best. Nagy Jémi. Mehet? Yes. Let's go, hajrá, hajrá! Good luck. Ha ebből kipattintuk egy Sanji mangát, akkor üvöltünk. Jó, Misi, jó. Fú, a Merinek. Bonnie. Going Mary. Jimbé. Nagyon gizda. Mistátri. Itt a kedvenced. Mihawk. Mihawk bátyja. Még egy Mihawk. 2 Mihawk egymás mögött. Nagyon jó. És itt is van az első hitünk. Egy Rayleigh Secret. Nagyon szép. És Már egy jövök bugizni. jó pizza. Pizza! Hali, mennyi egy ilyen box? Már is mondom. 30. 34.900 forint. Whitebeard. Mr. Hirulu. Mi ez? Szabó. Shanks. De szép ez a Robin. Fú. Sanji. Fú, menci. Sanji bátyja. Mihawk. Szabó. Gaban. Zoro. Zoro. Smoker, aki Tashigi. Yes. Ló. Brûlé. Crème brûlée. De szép ez a Don. Shanks. Kukucsi. Bonnie. Sengoku. Szabó. Hú, az de gizda. Hú, Boa. Jó napot! Jéminek a kedvence. Jó napot! Blackbeard. És egy Snake Man. Don. Ja, man. Buggy. Ezt de szeretem. Itt a Kaido-ból a Luffy csinált egy úrókötelet. Szóval elkezdte pörgetni. Scratchman, apu. Buggy. Bonnie. Szép. Blackbeard. Sengoku. Perona. És egy Vegapunk. Don. Micsoda a breaket is. Breaket le is pörgettétek már? Aha, lement már a break. Luffy. Ivankov. Blackbeard. Most már izé van, privát nyitások vannak. Frankie. Ez ész. Hogy megnéztem több mint 1100 részt, és van, hogy nem jutnak eszembe nevek. Nem csodálom. Ez ki ez a fiatal Big Mom? Ja, man. Ace. Sanji. Sanji. Gaban. De szép ez a bal. Oh! Germa Double Six. Scratchman apu.
Oden. Gear 5 Luffy. Még egy Scratchman apu. Laboon! Oh. Jamie-nek a másik kedvence. Yes. Laboon. Ex Drake. Ez én vagyok egy nagy sztékezés után. Ó, és egy Goldon. Goldon, ja. Melyik csapat? Egy Yamato Goldon. Fú, de szép. Gyönyörű. Ezt bedobjuk izébe. Ilyen szöcs a lába. Jó. Szemébe. Jó. Jinbe. Boa. Lim. Enel. Sanji-nak az anyukája, akinek Sanji éppen egy nagyon szart főzött. Don A másik Quixote. kedvencem. Szabó. Killer. Ezt még sose láttam. Ez nagyon gizda, én se. Ez egy altárt. Oh! Event altárt. Wow. Nagyon jól néz ki. Jöhet még egy utolsó doboz. Jó. Shirahoshi. Hú, de gizda ez alap, hallod? Nagyon jó. Osztor volt, milyen színek vannak benne. Crocodile. Krokodilis. Perona. Big Mom. Blackbeard. Kid. Zorro. Whitebeard. És Sanji-nak a főztje. De nagy a Luffy, hát az... Az nagyon, itt van. Ja, akkor előbb azokat. Ezeket meg addig bugyizom, és akkor oda teszem. Még van még egy... Fú, amúgy. Zorroról, de nagy fotó. Sís, vagy rajz, vagy kép. Miért nem pörgeted addig, és akkor oda rakom? True. Gyorsan még itt átpörgetjük. Kid, Zoro, Whitebeard, Luffy és Lucci, Lucci. Sanji, Dagan, Antolucci. Robin, Ace, Frankie, Megáll az ész. Blackbeard, Fejezd már be, Tamás, hozd a Sengoku, dobozt. Perona, Bonnie, Boa, ezt be is rakom majd neked egy izébe, egy topposba. Ez én vagyok. X-Drake, Laboon, Shanks és a crew. Ez csak tetszett. Nagyon jól néz ki. Zoro, Smoker, Shanks, Robin, Mihawk, Don Quixote, Szabó, Killer, és amúgy 3 hites volt a box, egy Secret Rayleigh, egy Altárt Rare Event Luffy, és egy Goldon Yamato. Ez egy nagyon bomba doboz Ez volt. nagyon jó doboz volt. Luffan elég gizda. Hú, az nagyon. Most éppen a sztoriban az óriások szigetén járnak. És már nagyon előre haladott a sztori. És ugye nekem az a durva... Jaj, bocsánat, nem kérdeztem meg. Mehet? Gyémike. Még nem mondottam meg az első csomóit. Mehet? Inception megvan még? Megvan még. Ott van. Itt van. Ez az egy Inception van még itt. Jamie közben írta, hogy yes. Good luck, Jamie. És kérlek, tiszteld meg te is annyira, hogy Jamie-nek hívod mostantól. Te ne szóljál, hogy én mit csináljak. Nyissad, légy szíves a dobozt. Tisztelettel Jamie fele. Nyissad. Szabó, Sanji, Zsír. Luffy, ó, itt egy hit secret. Aha. Ki lesz? Zoro? Zoro! Szép. God, Usopp. Ez nagyon zsizda.
Sheesh. Érzi ma. Germa Double Six. Scratchman apu. Oden. Gear 5 Luffy. Cavendish. Egy event lap. Még egy event lap a crewval. Gear 5 Luffy Don. Krisz, az Inception-t azért kérdezted, mert lehetséges, hogy belekóstolnál? Amennyiben igen, le tudja rendelni a webshopon, ugye? És akkor nyitjuk. Yes, csak személyes átvételre kérd a webshopra, annyi a lényeg. Jim Vagyis Ray. hát a webshopon személyes átvételre kérd. Visszük az Inception-t, ha belefér, Tom. Bármi bele. Persze, hogy ne férne. Jimbé. Vagy ők most egy helyen ülnek? Vagy most ki akarja elvinni az utolsót? Aki el akarja vinni, Aki előbb le tudja rendelni a webshopon, Igen. ebben nem tudok beleszólni, srácok. Ez butasági igen, szóval le kell rendelni és személyes átvételre. Yes. Most próbáljuk. Jó. Addig mi itt még befejezzük ezt a One Piece dobozt, szóval időtök azért Persze. van. Robin, Lim, Enel, Sanji anyukája, nem emlékszem, De menő. Szabó, Yes. A kis Szabó. Koala. És ez egy boa, Don. Crocodile, Perona, Big Mom. Nem diamant. Ez csak egy eser. De szép. Marco, Marco! Sengoku, Szabó, Your real name. és egy Namidon. Az megvan? Mi? Your real name. Marco. Ja, igen. Roberto. Roberto. Sky Island. Ez is egy boa lap. Jöhet ide. Sanji. Colosseum. Ace. Ez hogy hívják? A Red filmből van. Ja, nem emlékszem. Majd eszemét. Crocodile és Buggy. Egy Luffy. Egy Luffy. Sheesh. Egy Luffy event. Jaj. Ez egy bemaradt. Egy Blackbeard. Ez nem tudom kinek a donja szeretne lenni, de... Sikerült. Ja. Jó. Gémi mondja Uta. Igazad van. Uta. Fudétekesítő. Ja. Luffy. Megyek kezet most itt tesó. Jó. Nami anyukája. Shanks. Az egy eser, vagy az egy aldárt? Majd meglátjuk. Blackbeard. Eventlap. Ez egy eser. Shanks még hozzá. Brooks, de szeretem Brooksot. Luffy. És egy Lim Don. Nyisd ki nekünk, légy szíves. Ki fogja nyitni Tomika, amint ezzel végeztünk? Killer. Sanji. Sengoku. Golden Lion Shiki. Szabó. Enel Event. Boa Event. És egy Smoker Don. Katakuri. Low. Robin. Marineford. Event. Ben Beckman. Sanji. Killer. És egy Vegapunk. Don. Buggy. Ugrókötelező Luffy. Luffy a crewval. Scratchman apu. Buggy. Jimbé. Jó. Még egy Zoro altárt. De szép.
Nagyon szép. Bomba. És egy útsó csomi, Last Pack Magic, Luffy, Ivankov, Blackbeard, Happy, Kirosz, Ló és egy Bagidon. Nagyon jó dobozok voltak. A két hitet meg is mutatnám. Zoro. Ez egy Zoro box volt. Nagyon bomba. Srácok, mindjárt jön Tomika. És nyitja is az Inception-t. Egy pár perc türelmet szeretnék kérni. Amúgy az Inception után is még vagyunk Tomikával, szóval ha valaki meggondolná magát és az Inception-en kívül nyitna bármi mást, akkor nagyon-nagyon szívesen. Tomika, Yes. rád vár a Van ám itt nagyvilág. más is ám. Igen, majd ebből ki kell választani. Tényleg? Bizony. És kinek kell nyitni? Ja. Addig itt megmutatom a kis One Piece-eket. Blackbeard, Luffy, Crocodile, Boa, Sabo, Sengoku, Marco, Sabo, Odennek a fia, de nem jut eszembe a neve, egy Boadon, Koala, nem jut eszembe, Cavendish, Luffy, Luffy event, még egy event, Shanks, Brooks, Luffy, Sabo, Enel, Boa, Marineford, Ben Beckman, Sanji, Killer, Jinbei, Kirosz és Ló a legvégén. Gratulálok, Jamie-kém! Szép doboz volt, amúgy igazán mindkét doboz jó volt. Yes. Jössz ide? Aha. Hú. Oh. Hú. Na. Nos. Tessék választani ebből. Bemelegítünk vele. Azt mondja, hogy 1, 2, 3, 4, 5. Balról jobbra fogom, amit írsz. Mennyi egy ilyen Disney doboz? 33. Hazudtam? Én nem emlékszem. Balról a harmadik. Hát az arany középút. Vagy melyik doboz kérdezted?
33, nem hazudtam. 32 900. Ciao, szia. Azaz. Na jó. Szétadom. Fú, Misikém, Disney, sketchet megnézzünk meg Gábor. Fú, lehetséges, hogy megszakad az adás, de igen, megnézhetjük. Jó van, valakinek kell, van még itt ám 4 amúgy. Disneyt nagyon szeretem. Ő is téged. Csókollak, Misim? Mehetünk? Megvagytok? Durranhat? Szóljatok a mehet, igazán nincs mit. Isten, Disney meg a... Ha jól emlékszem, Stitchet kell húzni. Let's go! Kétszer mondani. Jó, Disney. Disney. Good luck. Ciao, szia. Mindenki itt. Jó, itt mindenki. Itt mindenki. Mindenki, let's go! Oké, ezt külön tesszük. Nos, csinálok egy ilyet. Disneyből milyen dobozotok van még? Hú, figyelj! Hát fölmész a cardcorner.eu, thecardcorner.eu-ra, nagyon vigyázz a dobozra is, mindenféleképpen azért nyitottam finoman. És ott meg tudod nézni, van Neonunk, Hobby, Mega Value, van Wonderből Mega Value, van Top Scrumból Value Mega Hobby. Szóval, hogy ja, bőven van. Hobby nagyon durva abból. Igen. Na! Sajnos azt mondtam Redemption, de nem, mert ez csak egy Disney klasszik. Louis! The Beast! Oh, Rocky Blue! Egy X-Fractor Woody! Nagyon jó! Ne, Robert Furvin! Debüt! Ezt nem is tudtam, hogy van neki benne lapja. Szétadom. Anger. Cheshire Cat. Ez kicsit fura nekem. Hui! Kijött Louis! Hui! Matuka! Mit látnak? Réven Kispesti ezt. szemeid. Per 2.25 fektetett. Na, akkor ezt utoljára hagyjuk, mert megnézzük hátulról. Robert Philip. Sam. Ó, füles. Jó. Ó, Arz debüt per 225. Szép. Ugye a izébe van, Tron. Annak a zenét a Daft Punk csinálta. Yes. Draft Punk. Elliot a sárkányból. Dainoko. Nagyon szép 25. évfordulós szörny RT Randall. X-Fractor. Jackies. Ugye ő a Nemo-ba, ő takarítja az akváriumot. X-Fractor, nagyon szép. Kotu. Moana. Nagyon jó. Ellen Beer. Debütlap. És egy Evil Queen. Ennek az almát. Egészséges. Mayor Jerry. Fura, hogy van neki lapja. Mirabel. Új, de szép. Disney Art, vagy Art Disney? Merlin. Yes. Disney Inc. Bocsánat. A Simba refibe van. Nagyon szép. Maui, a 10. évfordulós Moana. Fillmore. Ó, Coco mama. De szeretem a kokót. Fú, azt én is. Csak pikergős. Olaf. March. Sally and Red. 20. évfordulós verdák. Nagyon jó. Buzz Lightyear.
High-Tech Edition, ugye ő a Toy Story 5-ben van, és annyi a különbség a Buzz Lightyear meg ezek a Buzz Lightyearok közt, hogy ő már Shears, de Wi-Fi-s. Ja, ő az új. Ez az új Wi-Fi-s. Azért debüt, Bluetooth- amúgy, azért Bluetooth is debüt. van rajta. Bluetooth meg Wi-Fi-s. És amúgy most nem viccelek, ez tényleg így van. Edna Mood, Sally és egy Miguel Coco mellé. Ne! Cobras. Cobra Bubble. Nibbles. Future Stars, Koda. Ez is de jó mese. Igen. Mackót. Mr. Incredible. Refi? Misi? Szerintem Refi. igen, de ott a hátulján. És már, ja? Jó, okés. Az. Poc és chips. Sem szólnak, mit kirakott. Diana. Mike Wazowski. Diana. Hogy mondja a kutya? Sírsz neki. Itt van egy alízunk. Captain B. Fuzi. Nagyon szép 75. évfordulós alíz Csodaországba. Winnie the Pooh X-Fractor, nagyon jó! Egy nagyon picit balra, így. De jó! Karin, ugye ő a... Hogy hívják a villát? Forkinak a barátnője. Donát kacsa. És a Lilipad, aki amúgy Goni. Ebből húztunk per 5-öt. Nem, a... De. A De. más. Jó. Doug. Jó, akkor de. Star, ő a kívánságból van, ugye? Ezt a mesét láttad, a kívánságot? Nem tetszett. Majd nem tetszett? Nagyon sok benne az ének, mi? Nem, szerintem Ja. nem jó a plot. Disney Inc. Hogy hívják a békát? Segíts! Mr. Todd, köszi! Sheriff? Minnie Maui? Nem mondod. Nagyon jó! 10. évfordulós Moana. Annexietti. És egy Jill. Na, ez volt a Disney. Visszanézzük a Disney-t gyorsan. Moana 10-esből Minnie Maui, Disney Inc. Mr. Todd, egy nagyon szép X-Fractor Mici Maci, 75. évfordulós Alice Csodaországban, Mr. Incredible Refractor, Kodak Future Stars, a High-Tech Edition-ös Buzz Lightyear X-Fractor, 20. évfordulós Sally and Red, 10. évfordulós Maui, Simba Refibe, Merlin Disney Inc., egy Jackies, Hackez, Jacques. Szerintem csak Jacques. Jacques. Szerintem. A francia. Jacques. X-Fractorba. Randall 25. évfordulós Szörny RT. Raven throwbackbe, X-Fractor Woody és egy Rocky Blue throwbackbe. És hát ugye volt egy per 225-ig számozott Green Yellow vagy Yellow Green debut Ars. Na, hát erre tessék szólni, hogyha megvagytok. Ott narancsot nekem kérlek szépen? Nagyon szépen kérem. Köszönöm szépen. Szóljatok a durralt az incepcionális. Csapassuk, Tomi. De dulván. Oké, éltettem, dulván kell csapatni. Jó, Istenem, nem mondom. Dulván. Hú, sok siker. Szép férfiak. Good luck. Miért nem vagy itt? Amúgy. Nehogy azt mondtad, hogy nem hívtalak. Miért nem vagy itt? Csak előtte rak ki oda a Buzz-t. Aha, kell a Buzz Lightyear, mert szerintem az szerencsét hoz. Beletesszük egy stopposba nekik akkor, ennyire. A Wi-Fi-s. Kiraktam! Be is állítom neked, hogy ne hátrafele dőljön. Ezen nem újjon. Ha emiatt jön a
alacsony, akkor jöjjön emiatt az alacsony. Úgy. Fú, valami nagyon jót szeretnék. Puffancskák vagyunk, puffancskák. Igen? Igen. Mika? Júj, de izgi! De izgi. Good luck! Yes. Ott van a pufika. Ott van a pufi. Deja vu van. Deja vu van, Misi. És az jó vagy rossz? Nem tudom, nem emlékszem tovább, hogy van, csak az, hogy belenézek a pakba. Na, jöjjünk közelebb, kérem szépen. Jimmy Butler. Szerintem fejjel lefele jövünk, nem. Akkor nézzünk egy csapatot. Houston Rockets. Rich Shepard. Mit látnak kis Nem Pisi láttam szemek? még ilyen szint. Csapat. Sacramento. Sabonis. Memphis Grizzlies. Rookie. Cedric Howard. Yes. Yes, rookie Cedric Howard. Elvileg jön egy számunk. Phoenix Suns. Várjatok, nézzük meg a hátsót. Cleveland. Evan Mobley. Phoenix Suns-ot láttuk. Per 125. Dillon Brooks. Yes. Nice. Na de most. Fektet. Player van memorabilia. Memorabilia. Van olyan is. Per 99. Miami Heat. Jakucsunis. Miami Heat, az biztos. Úristen, mekkora jersey van benne. Per 99, Jakucsunis. Player one. Rookie Jumbo Relic Autograph. Shoo! Brutál. Simi. Jó, köszi. Érzed az izzadság? Nice. Szép. Nagyon szép. Hát, nem tudom, belemegy a szájasba. Nézzük meg. Hát rakd ide a lapot mérőre. Nem akarom, úgy nyissuk ki. Buzz Lightyear akcióba lép. Köszike. Ez fix 130-as. Ezt addig ide rakom. Köti. Ezt meg visszatesszük. Mindjárt hozok fel egy 130-asat egy pillanat, csak pont azt beszéltük a Misivel, hogy lehet nem. Egy fél szekk és jövök. Mi köszönjük, nagyon szépen, köszike! Elvamultam. Semmi, nézek, valószínűleg azt látták, hogy megfagyott a kép, mert elvamultam magam előtt. Ja? Működik? Nem működünk. Működik. Akkor jó van akkor. elvamultam. Akkor jó van akkor. Yes, perfecto. Na, így meg vagyunk.
Recapet nyomsz. Nyomjuk egy recapet. Evan Mobley, Sabobo, Shepard, Jimmy B, P125 Dillon Brooks, Cedric Howard rookie, és egy per 99-ig számozott player one rookie jumbo relic, Jakucsonis. Vissza is tesszük. Bérés nem veszek ki. Nem tudom, hogy szeretnék-e, tudod? Ja. Aztán... Hát, de. Thank you! Ja, ezt meg ne felejtsük el majd odarakni. Kösz. No, drága nézőink. Valakinek bármi más. Ja, bármilyen Disney, bármit. Egy One Piece-t, vagy egy Pest and Present, vagy mi az? Pest? Micsoda? A rossz fiúk vannak benne. A fekete dobozunk. Elfelejtettem, mi a neve? Nem áll. Fekete doboz. Igen. Mukodj! Aha, az jó. Nem jut eszembe a neve. De mindegy, van egy csomó Disney, One Piece, Pokémon, Marvel, Pixar, Star Wars most kemény doboz. Star Wars, Smuggler's Outpost, mi a kedvenced? Nem a Galaxy, de Galaxy is van, Hyperspace. Ha valaki baseballt szeretne nyitni, az is van. NFL, foci, kosár, minden. Ja. Nem jut eszembe a doboz neve. Pieces of the Past? Pieces of the Past, yes, az. Kösz. Az is jó doboz, és ebben a gonoszok vannak. Gonik. Villain Edition? Yes. Nem? Jó, még adunk egy pár percet. Hát figyelj srácok, hogy 10 vagyunk, szerintem akkor mi elköszönünk Misivel, föltöltjük a videót még, úgyhogy nagyon szépen köszönjük a részvételt, köszönjük, hogy itt voltatok, király volt a break, király volt, hogy utána tudtam még nyitogatni, gratulálunk mindenkinek, remélem, hogy hamarosan találkozunk, további szép estét nektek, sziasztok! Sziasztok!